Ő veszi Max tortát. Jaj, ez nem jó! Jó, hagyjad, nem megy. Nem akad. Maradjon meg! Maradjon meg hallani, hogy vízit csaptod. Egyél azt mondja. Most nem akad. Látod? Turkálja. Megy. Arrébb? Te hallod, az egész ruha jól jön. Kapu legyünk? Te nem vagy eszi? Nem baj. Úgy, te gyerek. Lacika! Azt én meg akarom kóstolni. Hát én nem szok bele. Hagyj üsse. Üstökelj! De apának adj! Még aljad is jó. Egyéb cica. Jó van, Laci. Ha nem baj, én addig ezek, ameddig nem mockolsz bele, még jobban. A kés! Claudia, elvágod a kezét. Menj innen! Nem baj, Laci Maci. Hagyjam már ezt felvágni. Na várjál. Jobb, ha játszol, arrébb mész. Mondjad, babám, mondjad, gyerünk! Egyet kincsem a tortádat. Ezt fölrakom a YouTube-ra. Jó van. Úristen. Hagyjad még, hagyj. Játszol. De Claudia az egy picit vágja. Mit várjuk? Már négyes vagyok már. Hát azért mondom, nekem vágjál. Babám, szia! Nem várok senkire. Kezére odafigyelj. Tányért. Ez jól fog lakni mindjárt, figyeld meg. A krémmel. Várjál, Laci Maci. Hülye! Jó. Szedd a kis hajáról. Claudia! Tessék, itt van, fogd meg. Fogd meg. Nem bírja el. De jó, figyelj. Te tényleg hallod? És ez új ruhájába kellett? Hát de be fog csömölni. Hát azért lassan befejezik, 2 percet csinálja. Hát de be fog csömölni. Hé, ez már nagy lesz! Az nagy lesz! Nem, nincsen. Anya, vágja, ne nyújj bele! Én csak szeretem. Tessék, életem. Itt a kicsi tortát. Az aztán kicsi torta. Tessék, életem. Ebből fogunk kenni. Hát órába megy mindjárt. Maci, Laci, mutasd arcod! Szia, papa! Ó, bazd meg! Bár bocs! Most icitottam ki kicsit. Jó, mert nem akad most. Maci, Laci, Caci, eszik a babi. Kamera nem lett olyan? Ott a torta. Kamerája nem lett olyan? Nem. Tessék. Hatalmas nagy csóki, és eszik a baba. Itt csak drágám. Mi az nem lesz másokra száján? Itt van ez. Mondjuk ez csak gyerektorta, nem? Nincs benne se. Ez Lábát egyéves. elnevel. Ez 1 éves torta. Te fogod megfürdetni? Hoppá! Mit csinálsz? Azt hittem, belement a kakiba. Azt adta, hogy te luxus. Minek? Lacika! Dönnörű vagy! Baba! A szülinapi tortát kincsem. 1 éves. Edél, babám, edél. Edél. Hál' Istennek nem akad. De azt is. Kis lába ott van. Tudom. Azt mondja, veszik el a tortámat.
Hagyja apunak is. Jó, hogy szíveszedik. Na jó, van most. Szerintem elég lesz. Nem fogja tudni, mit csinál. Hagyja apunak is. De várjál, még ne vegyem onnan. Leállítom a kamerát.